Sziasztok gyerekek! Tegnap nézem a híradót, és láttam benne egy tudósítást, hogy egy ember rosszul lett, és ment volna az ajtóhoz, hogy kimenjen a lakásából, és csak valahogy már nem is tudom, telefonon tudott segítséget hívni, és nem tudott senki bemenni hozzá, mert a lakásán annyi zár volt, hogy mondtam én, 16 biztonsági zár, meg rácsok, meg láncok, meg kapcsok, minden be volt zárva, és akkor mentek volna, és a tűzoltóság se tudta betörni az ajtót, és szegény rosszul lett, valami szívinfarktust, vagy stroke, vagy nem tudom minek hívják ezt a rosszul létet, az volt neki, és nem tudták megmenteni, és akkor fogták magukat, és a tűzoltó daruval fölmentek a nem tudom, a hanyadik emeletre, és próbálták az erkélyajtó felől, és akkor ott is be volt zárva minden, és akkor kiillottak már, és nagy nehezen az erkélyajtónál ottan betörték a dolgot, akkor aztán kivették a kulcsot, és akkor azt leadták a lentieknek, azok fölmentek az emeletre, és akkor végre ott ki tudták nyitni a bejárati ajtót, és a hordágyat el tudták vinni, ezt a szegény őrgét. És ugye eszembe jutott, hogy hát milyenek vagyunk mi emberek, hogy félünk egymástól, félünk, hogy fájdalmat okoznak nekünk az emberek, mert valóban sérülünk sokszor, és nem merünk megnyílni egymás előtt, és bezárkózunk. És építjük a téglából szorgalmasan a falakat, igen, én most egyszer csalódtam, és akkor most ezentúl óvatosabb leszek, és építem körbe a falakat, és amikor fölépítettem körbe a védváromat, akkor jövök rá, hogy börtönbe zártam magam. Gyerekek, a védvár, amit építünk, hogy védekezünk, Jézus azt mondta, ne szálljatok szembe a rosszal, ne küzdjetek. Ha pofon vág valaki, akkor ne üss vissza, és egyszerűen ne törődj vele. És ne menekülj el tőle. A védvár az börtönné válik. Ugye az Istentől való eltávolodásunk is tulajdonképpen a szaturnuszi elv, hogy a mindenségből különválunk, elhatárolódunk. Ugye a szaturnuszi elv az elhatárolódás és az egónak az ősprincípiuma, aminek az ellentéte. A neptunuszi elv az egység, amikor úgy érzem, hogy minden és mindenben benne vagyok, és ennek a mindennek a része vagyok. A szaturnuszi elv az ego, az elhatárolódás, és az ego, az elhatárolódás az egy börtön. És ebből a börtönből nagyon nehéz kiszabadulni, gyerekek, és még a fölmentő csapatoknak is nehéz kiszabadítani, hiszen láthatatlan szellemtársaink vannak körülöttünk, akik mind már kiszabadultak az egónak a fogságából, és arra várnak, hogy segíthessenek nekünk. Ennek a filmnek, ennek a tudósításnak nagyon nagy jelentősége van, ha valaki meg tudja nézni az RTL Klubnak a híradó oldalán, nézze meg, mert azt mutatja, hogy a védvárakkal, az elhatárolódásokkal, a rácsokkal, amivel biztonságba akarjuk tudni, ez a lehető csináljuk magunknak, mert még az önmagunk megmentését is megakadályozzuk. Gyerekek, bontsuk le a védvárakat, ahogy a németek ugye 90-ben vagy 91-ben Nagybuckón nekiálltak a kalapáccsal a berlini falat letenni. Ne építsetek védvárakat, mert börtönné válik. Sziasztok gyerekek!